Csaba, Szabad Levegő Alapítvány. Hol egy zsenge mező, ahogy hajnalban eléd tárul, ott a virradó napfény kelte, mely már mindent elárul. És alkonyra várva, mikor lányan szunnyadni készül a táj, csak lopva figyeld némán, s nem maradhatni fáj. Lelkedet békében ingatja már minden mozzanat eme földön. Lásd csodát, s érezd, mit áld ez a meseszerű börtön. Elmenni nem tudsz, de ne saját rabságodat éld. Ide fogantál, ám a te életedet soha ne féld. Egymásra elszáll a sok bukott perc, s van, hogy vívunk. A másikat nem becsülve, nem meglepő, hogy sokszor sírunk. Legyen nyertes, vagy épp vesztője egy élet álma. Egy táplál minden szívet, mely összes lénynek vágya. Tartozni valahová, és megélni az egység meg annyi arcát. Együtt lenni, s csodákban nyerni az élet igaz harcát. Család ez, főleg a természet, hát mi összhangban él. Tartozz hozzá, hisz éltető, legyen tavasz vagy tél. Élelmet ad, s mennyei kertet, mivel rejlik ez a bolygó. Végtelen egyensúly, ahol rájössz, a mindenség így pont jó. Gondoskodás ez reánk, mely roppant tökélséggel árad. A csodás természet. Csak hagyd, mert lassan ő is fárad.